Hát édesapámnak az első lelkészi állása tulajdonképpen Árapatak volt. Ő volt segédlelkész előtte itt Kolozsváron, a kétágú templomban Vásárhelyi János mellett, későbbi püspök, akkor a Hostátiaknak volt a papja, és utána viszont kapott egy svájci ösztöndíjat, és Bázelbe tanult, és 1927-ben jött haza. Akkor, amikor utána nem sokkal ők édesanyámmal összeházasodtak, és kezdték is az életüket Árapatakon. És egy évre rá, én 928. augusztus 13-án meg is születtem. Minden esetre az az időszak az volt, amikor az erdélyi értelmiségi fiatalság az nagyon komolyan vette azt, hogy neki hivatása van a köznéppel szemben, illetve a köznép irányában. Tehát az meg is fogalmazódott, úgy emlékszem, az, hogy a kisebbségi magyarságnak az alap eleme, a legfontosabb ereje az a falusi magyarság. Most édesapámnak mindjárt a kezdetén adódott feladatul ez az iskolaépítés, és fel is építettek a Gász elején, ez az Árapatak, illetve ez Sepsiszentgyörgyöt Brassóval összekötő út, amely keresztezi a Brassó-hídvég felőli utat. Tehát ott van egy ilyen nem tér, mert egy ilyen kereszteződés a falu központjába, ezt hívták a Gász elejének. És a Gász elején pont a sarkon építették fel a református elemi iskolát, amelyik egészen az én első elemista koromig református iskola volt. Akkor találtak valami adminisztratív hibát, megvan annak a papírja itt az édesapám hagyatékában, most konkrétan nem emlékszem rá, hogy pontosan mit, és ennek következtében bezárták az iskolát. És akkor azt átvette, közben felépült az állami iskola is az átellenben, a kereszteződésnek a túlsó oldalán, az egyetemi emeletes iskola, ami most is megvan, és ahhoz csatolták hozzá, tehát amikor én első elemista lettem, akkor már azzal indult, hogy ez már állami iskola és román a tanítási nyelve. Az utcán lényegében a patakon fürdés közben, vagy télen korcsolyázás közben, rodlizás, sikolázás, ahogy hívták annak idején a korcsolyázást, rodlizás, megvoltak ezek az alkalmak, amikor az ember megtanult románul, úgyhogy én annak aztán később nagy hasznát vettem. Egyrészt a 38 és 48 között az udvarhelyi 10 esztendő alatt nem sikerült elfelejtenem románul, másrészt pedig aztán, amikor a börtönbe kerültem, volt olyan időszak, hogy néha egy fél esztendeig is az egyetlen magyar voltam abba a cellába, vagy abba a szobába, ahová betettek, tehát ez nem jelentett az én számomra nehézséget. Udvarhely az egy teljesen más világ volt, falusi gyerekként becsöppentünk a városba, és most utólag az ember, ahogy végig gondolja, nekem nincsenek olyan emlékeim, hogy ez valamilyen megrázkódtatást jelentett volna, tehát mint általában egy falusi gyerek eltéved, elvesz a városba. Lehet, hogy abból is adódott, hogy édesapám lelkész volt, tehát valahogy a státusunk elemistaként, én a harmadikat ott fejeztem be, és a 4. elemét jártam ott a református elemi iskolába, a képzőhöz tartozó gyakorló elemi iskolába. Másrészt pedig 39-ben kezdtem meg a középiskolát, a gimnáziumot, akkor csak a katolikus gimnázium volt, a mostani Tamási áron. Ami a mi számunkra újdonság volt az, hogy már a
második osztálytól kezdve, tehát a második gimnazista koromtól kezdve megalakult a cserkész csapat. Azon kívül, hogy mondjuk megtanultuk azt, hogy mihez kezd az ember a természetbe, amikor kimegyünk és sátrat verünk, és akkor mi látjuk el saját magunkat, elmenni odáig, hogy azt tettük, amit mi főztünk, de mindenképpen nagyon sok mindenre megtanította az embert. Aztán 43-44-ben a cserkész csapatnak, amelyiknek én is tagja voltam, a Református Kollégium cserkész csapatának, és más iskolákban is ez ment, akkor már a táborozásoknak, a nyári táborozásoknak az is volt a célja, hogy annak a falunak egy falunak a közelébe vertünk sátrat mindig, és ott volt a tábor 2-3 hétig, és akkor megkeresték a katona, a háborúba elvitt, bevonultatott családok közül azoknak a hozzátartozóihoz, családjaihoz küldtek ki minket mezőgazdasági segítő munkára, akik így el voltak vive. Úgyhogy így voltam 944 nyarán, így voltam én Kányádi Sándornak a napszámosa, amit ő később sokat el is emlegetett. Tudniillik, Kányádinak az édesapja is a fronton volt, és két vagy három alkalommal hozzájuk voltunk beosztva többen. Megtörtént Magyarországnak a német megszállása, akkor az iskolákat hirtelen bezárták, és akkor utána már jött a front, közeledett a háború, és 44 őszén, miután az oroszok átmentek a Székelyföldön, akkor 44 decemberében indult meg újra az iskolai oktatás a Udvarhelyen, legalábbis most már másutt valószínű, hogy későbben, vagy nem tudom mikor, és akkor a két iskolából egy iskolára való tanár és diák volt összeszedhető. Sokan elmenekültek, magyarországiak visszamentek, tehát nagyon megritkult a létszám, és akkor a 6. és a 7. osztályt én a katolikus gimnáziumba jártam, illetve az egyetlen középiskolába, ami volt akkor. Most 44 őszén úgy történt, hogy édesapámmal mi is elmenekültünk, mondjam úgy. Az volt, hogy hát akkor jöttek mindenféle híresztelések, hogy a papokkal így meg úgy, hogy felakasszák, konkrét történeteket mondtak, nyilván propaganda célból, és akkor jöttek a hívek, és édesanyámnak könyörögtek, hogy hát vegye rá édesapámat, hogy meneküljön el. Különben ők 916-ban nagyapám Zalánba volt pap, és a 16-os román betöréskor ők már egyszer elmenekültek. Családostól szekérre rakva a holmit, a gyerekeket, a szekér után saragjához kötve a tehenet, hogy te is legyen meg minden. És édesapám, én emlékszem kicsi gyerekkoromban, amikor olyan kedve volt, sokat jártunk mi Zalánba nagyapámékhoz, mert nagyapám 39-ig Zalánba volt pap, és Zalánba mesélte mindig azt, hogy menekültek el, és a konklúziója mindig az volt, hogy annak volt igaza, aki itthon maradt. Na most ezt ő nem tudta akkor 44-ben érvényesíteni édesanyámmal és ezekkel a híresztelésekkel szembe, és akkor azt mondta, hogy na jó, akkor elhúzódom, és viszem magammal a legnagyobb fiamat a magnak. Na most ez az elhúzódás, ez úgy nézett ki, hogy az utolsó autóbusszal, amelyik még Udvarhelyről kiment egy nappal az oroszok bejövetele előtt, azzal mentünk el, de az autóbusz eredetileg csak Szovátáig akart menni, de az utasok addig könyörögtek a sofőrnek, amíg elvitt minket Szászrégenig,
Szászrégenben pedig kaptunk hogy hívják, egy ilyen katonavonatot, amelyik felvett nem csak minket, többeket a vonatra, és akkor azzal a vonattal elindultunk kifelé. Na most a menekülésnek az a alap, hogy hívják, hogy az ember elmozdul hazulról, de nem tudja, hol áll meg. Na most mi Pesten álltunk meg. Ott is ragadtunk, végigéltük az ostromot, olyan helyzetben, hogy 500 méterre tőlünk volt a front, a vasúti töltésen, ott Kelenföldön voltunk, és a kelenföldi vasútnak a túlsó oldalán ott már karácsonykor ott voltak az oroszok, és februárig nem jöttek be, mert nem volt érdekes az a rész, hanem inkább próbálták a várat, meg a központot, meg hát Pestet elfoglalni. Szóval summa summarum így volt az, hogy nem megyünk sehol, és elég hamar sikerült, hát a hídak fel voltak robbantva, de így sikerült aztán március 15-én indultunk el, emlékszem, hogy nagy nehezen lehetett átjutni, le kellett menni Csepelre, és akkor ott valami pontonhídon mentünk keresztül, és úgy jutottunk el a nyugati pályaudvarra, amikor mentünk kifelé a csomagokkal a nyugati pályaudvarra, akkor jött szembe velünk a felszabadult munkásosztály vörös zászlókkal, és március 15-ét ünnepelték. Tehát a dátum minden emlékezetes, aztán visszafelé is elég nehezen jutottunk, akkor megint ugyanez volt a probléma, hogy a menekült vonatok voltak a legutolsók, amiket hoztak. Aztán, amikor visszakerültem, akkor folytattam aztán a középiskolát, és még a cserkész mozgalmat is felújítottuk, mert hát ott voltak a fiúk, ott voltak a sátrak, a felszerelés a kollégiumba, és jártunk kirándulni, aztán egy idő után, hogy hívjáknak, Haladó Ifjúság regős csoportjának hívtuk magunkat, a Haladó Ifjak Szövetségének különben Fazakas János volt a titkára, ő akkor végezte a tanítóképzőt, és felküldték Udvarhelyre, hogy szervezze meg a Haladó Ifjak Szövetségét. Na, szóval eltelt, és a 8-at aztán a református kollégiumba jártam, és ott is végeztem. Édesapámnak volt egy ilyen álma az, hogy én pap legyek, de én olyan régtől fogva érdeklődtem az irodalom iránt, tehát már középiskolás koromtól kezdve az én számomra az irodalom az egy különleges helyen szerepelt, nem beszélve arról mondjuk, hogy anyai ágon a nagyapám és dédapám is irodalomtanár volt. Belenyugodtak abba, hogy én irodalom szakra megyek, legfeljebb egy olyan ígéretet félszájjal elfogadott tőlem, hogy hát ha elvégzem az egyetemet, akkor lehet, hogy mégiscsak beiratkozom a teológiára. Na most, amire én elvégeztem az egyetemet, akkorára 1951 volt, és én negyedéves koromban már bekerültem az Állami Irodalmi és Művészeti Kiadóhoz szerkesztőnek, sőt, annak az örömére, hogy hát én most már, hogy hívják, hogy fizetéses polgár vagyok, meg is nősültem. Amikor én feljöttem Kolozsvárra, akkor én nagy vakmerően magyar-francia szakra iratkoztam be. Nekünk első gimnazista korunkban volt egy kiváló francia tanárunk, Mészáros Imre, aki olyan alapokat, az is volt, hogy mondjuk én románul tudtam, tehát az én számomra a francia az könnyebben, hogy hívják, megfogható nyelv volt, de minden esetre egy nagyon jó tanár volt, azzal az egyévi francia tanulással, plusz a 7.-8-ba még egy kis ráadással, mert akkor megint a francia volt a kollégiumban a tantárgy, ezzel én vakmerően magyar-francia szakra jelentkeztem. Persze ez az egész egy évig tartott, mert másodéven, aztán mikor másodévre kerültem, akkor a francia nyelvet a Bolyairól törölték, illetve minden idegen nyelvet a románon és az oroszon kívül. Akkor másodéven 2 szakot kellett választani, hát a románt nem akartam, a feleségem lévendő a román szakos volt, de akkor
egy évig orosz szakos voltam, akkor jött a harmadéven megint egy változás, amikor megszüntették a második szakot is, akkor maradtam csak tiszta magyarral. Amilyen mértékben ez a rendszer kezdte demonstrálni azt, hogy nem az, aminek mondja magát, olyan mértékben ébredt fel a mi nemzedékünk, és ugye a Sztálin halála után egyre világosabb volt az, hogy maguk a rendszernek a képviselői is sorba bevallották azt, hogy mi az, ami nem. Na most változatlanul bennem volt, és az én nemzedékemből sokakban az a gondolat, hogy meg lehet tisztítani ezt a rendszert azoktól a dolgoktól, disznóságoktól, amiket csináltak, amiket elkövettek. Most ez egészen 89-ig tartott egyeseknél, de utólag kiderült, hogy nem lehet. Itt 53-tól, a Sztálin halálától kezdve, én akkor még 1953-ig illetve az Irodalmi Könyvkiadónál voltam. Itt akkor szerveződött egy kolozsvári szerkesztőség, és egy nagyon jó fiatal gárdát toborzott össze Földes László. Végül is 3-an kerültünk be, 2 irodalmár és egy nyelvész, és én akkor ösztöndíjas aspiránsként ott hagytam a kiadót, és egészen 56-ig aspiráns voltam, a dolgozatomat nem tudtam befejezni, de szeptembertől kineveztek az egyetemre tanársegédnek, és az aspirantúrai dolgozatommal kapcsolatban voltam én aztán 56. szeptemberében Magyarországon, Tolnai Lajost választottam. Előzőleg a 19. század második felével már volt nekem kapcsolatom korábban is, tudniillik, mikor első és másodéves voltam, akkor Gál Gábornak az irányításával elindult a középiskolás tankönyveknek a megíratása. Az irodalomkutatásnak azzal kell foglalkoznia, amivel itt mi helyben tudunk foglalkozni. Tehát azokkal a szerzőkkel, akiket a nagy magyar irodalom kevésbé ismer, vagy azokkal a vonatkozásokkal, amik itt elérhetők elsősorban. Most Tolnai Lajos 1868-tól 84-ig volt marosvásárhelyi lelkész. Ő úgy jött oda, hogy az volt a híre, hogy a jövendő erdélyi püspök jön. Persze ezt ő írja a Sötét világba, az önéletrajzába, de tény az, hogy egy elismert fiatal író volt. Érdekes módon már akkor az ellenzékhez, irodalmi ellenzékhez tartozott, és ugyanakkor viszont Marosvásárhelyen egy elég nehéz természetű ember volt, anyaországi is még ráadásul, de nem az volt a baja, hanem neki az volt az elve, hogy a szószék arra való, hogy a bűnösöket ostorozza. És lévén, hogy Marosvásárhely abban az időben is egy nagy pletykafészek volt, és hogy hívják, a cselédek behordták a parókiára az összes pletykát és rossz történeteket, amik folytak a városba. Ennek Tolnai pedig fogta magát, és a szószékről kiprédikálta az érintett delikvenseket személyre szólóan. Most ebből kialakult egy olyan helyzet, hogy neki egyik egyházi pere érte a másikat. Én 55-ben már útlevelet kértem, hogy mehessek ki Magyarországra, mert hát az anyagnak a nagyobbik, az irodalmi anyagnak a nagy része ott volt, de 55-ben nem kaptam útlevelet, és 56-ban viszont már annyira enyhült a helyzet, hogy akkor útlevelet kaptunk a 2 aspiráns kollégámmal és barátommal, Varró Jánossal és Lakó Elemérrel, és 56. szeptemberében akkor kimentem, és egy hónapot ott töltöttem, de persze az akkori hangulatban már nem csak az irodalom érdekelt, és Tolnai Lajos, hanem jó kapcsolatok alakultak ki magyarországi fiatal irodalmárokkal, irodalomkritikusokkal, irodalomtörténészekkel, és
azokat is megkerestük, és akkor tőlük pedig, akik tele voltak a forradalom előtti helyzetnek az értelmezésével, vitáival, az egész ott forrongott az egész magyar közélet a szemünk előtt. Hát nyilván ebbe a körbe bekerülve mi is feltöltöttünk a forradalom által későbben aztán exponált reményekkel. Az egész temetői dolog, amiért én végül is a 7 esztendőt kaptam és leültem, az azzal indult, hogy ebbe a helyzetbe, amikor én kellett készüljek óráról órára, próbáltam egy kicsit lélegzethez jutni, és akkor kitaláltam, második magyar szak volt nekem kiosztva, én voltam a tanár felelőse, hát egy kiváló társaság volt, Szilágyi Domokostól kezdve, László Ficsabán keresztül, Nagy Kálmán, a Kalevala fordító Nagy Kálmán, Szilágyi Júlia, a tanítványom volt, Kányádinak a felesége Tihi Magda, Boros Zoltán, aki a televíziónál futott be, aztán későbben karriert. Szóval egy kiváló évfolyam volt, későbben aztán én mindig mondtam, hogy az volt a szerencsétek, hogy engem elvittek, meg ki tudja, hogy elrontottalak volna. Első magyar órán, amikor előadást kellett volna tartsak nekik, akkor elvittem őket, a várost végigjártuk, és az érdekesebb irodalmi, nevezetes helyeket, azokat megmutogattam nekik. Közben bejött a forradalom. És november 1-én, halottak napján teljes normalitásnak tekintettük azt, hogy kimegyünk ezekhez a sírokhoz, és szépen végig is jártuk a sírokat, és ennyi volt az egész. A érdekesség a dologban az volt, hogy másnap reggel jön a háziasszony, mi a Pata utcában laktunk egy kis munkásháznak a hátsó lakásába, előttünk egy szoba konyhába laktak a háziak, és hátul egy szoba konyhában mi, akkor már a kislányunk megvolt, és már 52-ben született, úgyhogy 56-ban már 4 éves volt. Ott laktunk hátul, és jön a háziasszony, és mondja, Gyula, mit csináltak maguk a temetőbe tegnap? Miért, mi van? Azt mondja, most mondta be a Szabad Európa, hogy a Kolozsvári Egyetem diákjai tüntettek a forradalom mellett. Nem mondom, Jolánka néni, látja, innen így lehet hinni Szabad Európának. Tudnék, az történt, hogy a pártiskola, a Securitate nem érezte elég erősnek, vagy elég szaporának magát, és a tartományi pártiskolának a diákjait kivezényelték a temetőbe. És ezek, amikor jött egy diákcsoport, akkor hozzájuk csatottak, és mentek velük, és amikor vége volt az egésznek, akkor megírták a maguk jelentését, hogy ez a csoport itt volt, ezt csinálta, stb. Stb. Hogy egyik csoport elment a Reményik Sándor sírjához, és ott elszavalták egy Reményik verset, és elénekelték a magyar himnuszt. A másik csoport felment a Hősök temetőjével, ott is elénekelték a magyar himnuszt, stb. Stb. És a mi csoportunk, ezek mind az összes jelentések ott vannak az én doszáramban. Én ott az egyetemen másnap tudtam meg azt, hogy mi is történt a temetőbe, és most ehhez még nyilván hozzájárult az is, ez a diákságnak az egyik megnyilvánulási formája volt, a forradalom melletti szolidaritás kifejezendő, mert volt olyan, ez előtte való napokban már tudtuk azt, hogy történtek olyan dolgok, hogy az óra elején felálltak, és egy perc néma emlékezés a forradalomban elesettekre, akkor, hogy fekete szalagot viseltek a galériukon, vagy a hajtókájukon a diákok. Mi is ott bent, nekünk volt egy kis szobánk, a könyvtár, a Magyar Irodalmi Könyvtár és az előadóterem között a tanársegédi szoba, oda bekerült egy rádió, reggeltől estig hallgattuk a rádiót, hogy mi van Magyarországon, meg kommentáltuk, meg minden. Tehát ottan teljes forrongás volt, de az az egy dolog, amivel engem megvádoltak, hogy a temetői tüntetést én szerveztem meg, az az egy dolog nem volt igaz. Nekem volt elég azon kívül is a fejemen. Az érdekes a mindennapi élet, benne a börtönben, benne a cellában, vagy attól függ, hogy hova kerül az ember. Na most én egészen, tudnék, én azt hiszem mondtam, hogy Varró Jánossal és Lakó Elemérrel együtt mentünk Magyarországra, és 56. szeptemberében Magyarországon voltunk. És
és ők is megfigyelés alatt voltak, őket nem tartóztatták le, megfigyelés alatt voltak, és engem, ez az én feltételezésem, valószínűleg azért tartottak a Securitatén a tárgyalás és az ítélet után is még több mint egy fél esztendeig, mert ő ellenük már akkor folyt a nyomozás, és azt remélték, arra számítottak, hogy valami olyan dolog kerül elő, amihez az én vallomásomra szükség van. Na most ez vagy nem következett be, vagy pedig lemondtak róla, nem tudom, de minden esetre én elég későre kerültem, a Securitate pincéibe elég sokat ültem, és elég későre kerültem Szamosújvárra. Akkor viszont olyan szerencsém volt, hogy Páskándi Gézával egy szobába kerültünk, meg László Dezső bácsival, aki édesapámnak jó barátja volt, és egy jó társaság, 120-an voltunk egy szobába. Hogy hívják, a szamosújvári börtönnek van ilyen két oldalsó szárnya, nem járt arra, remélem, nem volt szükség rá. Tehát van a főépület, azt 1859-ben a Bach-korszaknak a végén építették, és annak van két oldalsó szárnya, és ebben a két oldalsó szárnyban van a két nagy szoba, két nagy első emeleten is, második emeleten is ilyen nagy 120-as szobák. Persze úgy volt 120, hogy a 3 emeletes ágy, hogy hívják, egymás mellé tett 2-3 emeletes ágyba 3-an aludtunk. De egy jó, úgy hívják, volt, szóval ott az ember függetleníteni tudta magát a többiektől, kialakultak ilyen jó kis csoportok, akik úgy eltöltötték, el voltak egymás között. Utána, amikor aztán a varróék letartóztatására sor került, akkor engem visszahoztak a Securitátéra, és akkor megint itt voltam egészen 59 februárjáig, február 9-én volt azt hiszem a tárgyalásuk, és utána a következő nap a tanúnak voltam én megidézve, utána a következő nap a vádlottakat, illetve elítélteket, Varró János kapott 16 évet, Lakó Elemér 15-öt, Péterfi Irén, aki egy ilyen felelősségre vonó KISZ-gyűlésen, ahol rá akarták kényszeríteni, hogy mondja ellenforradalomnak, azt mondta, hogy ő nem, ő most is azt mondja, hogy forradalom. Péterfi Irén kapott 10 évet, Vastag Lajos, akinek az volt a bűne, hogy ugyanezen a gyűlésen kiszólították, és azt kérdezték tőle, hogyha 56. októberében a forradalom alatt neki fegyver van a kezébe, akkor mit csinált volna? És erre Vastag Lajos azt mondta, hogy fölbelőttem volna magam. Lett erre egy óriási taps és fütty, kifütyülték a zsűrit, a oda küldött KISZ-bürót, és ez volt az a füttyös gyűlés, amiért aztán után Vastag Lajos kapott 8 évet, és a legkisebb ítéletet Pál Lajos kapta, aki Péterfi Irénkétől kapott egy irodalmi újságot, lemásolta az I. és Gyula versét, Pál Lajos a költő és festő, biztos ismeri legalábbis hírből. Na és őket a vádtanúkkal együtt, még voltak ketten, beraktak a Dumába, és elhoztak Szamosújvárra. Na most ott voltam aztán Szamosújváron 1 hónapig velük együtt, tehát onnan tudtam meg, hogy idehaza mi történt, hogy közben ugye a feleségem állapotos volt, amikor letartóztattak, és hogy megszületett a fiam, akkor tudtam meg, hogy fiam van, ők jó viszonyban voltak, hát az egyetem rendkívül rendesen viselkedett a családdal, mert egészen addig, amíg az ítéletre sor nem került, addig az egyetem folyósította a fizetésemet a feleségemnek. És utána pedig a kollégák adták össze azt az összeget valameddig, egészen addig, amíg aztán a feleségem nagy nehezen valahogy állást kapott, mert a református teológián lett. Hát ő tanári diplomája volt, és 3 évet tanította itt különböző kolozsvári iskolákba, de akkor éppen már nem volt állásba, mert egy betegség miatt ki kellett lépni, le kellett mondani az állásáról, és fizetés nélkül ott volt, és összeadták a fizetésemet hosszú időn keresztül, az egyik tanárnő
közvetítővel hozta, és nagyon-nagyon rendesen viselkedtek. És akkor minket május végén kiválogattak, 10 éven aluli büntetéseket bevagoníroztak, és meg se álltunk egészen a Duna-deltáig, illetve Tulcsától hajóval mentünk, és akkor kikötöttünk Peripravának a Green nevezetű frissen épített kolóniáján, amit akkor még hogy hívják, még a utolsó szegeket akkor verték bele, amikor mi megérkeztünk, és a közbüntényeseket, akik építették azt a kolóniát, akkor azokat akkor takarították el. Akkor aztán én részben ott mezőgazdasági munka volt, kukorica kapálás egészen őszig, ősztől aztán átvittek a Brajlai szigetre, Szálcsiára, ott meg kubikoltunk, egy gátat kellett megmagasítani azért, hogy az árvíztől a belterületek védettek legyenek, akkor ott voltam Szálcsián egészen következő év tavaszáig, akkor következő év tavaszán átvittek egy rizstelepre, Lucsú-Gyurgyénbe, az a Brajlai szigetnek a déli csücskén van, onnan ősszel megint mezőgazdasági munkára, de ott viszont nagyon hamar megbetegedtem én is kiütéses tifuszba, illetve hastífuszba, és akkor bekerültem sokad magammal Konstancára kórházba, onnan viszont már nem vittek vissza munkára, hanem egy év után visszahoztak Szamosújvárra. Szamosújváron pedig aztán, ahogy lehetett, kérezkedtem ki munkára mindjárt, mert a munka az embert lekötötte, reggeltől estig volt mit csinálni, néha elég nehéz körülmények között, tehát az se volt leányálom, de minden esetre jobb volt lélektanilag, feltétlenül sokkal jobb volt, mint a cellába ülni, és ahogy lehetett, rögtön kérezkedtem ki, és akkor kerültem ki a bútorgyárba, és a bútorgyárból szabadultam aztán határidőre, illetve nyertem 2 napot, mert a büntetés az 365 napra szól, és közben volt 2 szökőév, és azt leszámították. úgyhogy 11-e helyett 9-én szabadultam a család meglepetésére, mert nem, szóval valaki mondta nekik, tehát a húgom kijött az állomásra, találomra, de csak úgy, hogy na, lássuk. És ott volt este 7 órakor, megérkeztem Szamosújvárról a vonaton, és attól kezdve aztán kezdődött egy teljesen új élet. Most hát a börtönben sok mindenki sok mindent írt már, tehát mondjuk én nem akarnám szaporítani, és gondolkozom is azon, hogy egyáltalán meg tudom-e írni ennek az egész 7 esztendőnek a történetét, mert az embernek egyrészt mondjuk az én memóriám nem ilyen lokális típusú, nem is tudom, hogy mondjam. Másrészt pedig azt vettem észre, hogy valahol a legnehezebb helyzeteket, azt valahogy az emlékezet kilökte magából. Romicánnak volt még egy figurája, hogy mentünk be mindig, amikor a kolóniára beérkeztünk, utána az ember lemosakodott, és akkor mentünk be a Romicán kabinetjébe, és akkor kaptunk fejenként 2 darab polivitamint erősítésül, és akkor azt mondta, hogy Tresdu paperdá, menj a lepedő mögé. Ki volt feszítve egy lepedő, a lepedő mögött egy ilyen betegvizsgáló asztal, és az asztalon ott volt 3-4 csajka tele étellel. Ő a konyhával valettek, ezek a belső emberek, akik bent dolgoztak a kolónia területén belül, ezek ott bent szabadon jártak, tehát hogy hívják, a szakácsok, meg a takarítók, meg mit tudom én ki, mindenki, meg az orvos is nyilván, ezek ott egymással jó kapcsolatban voltak, és ő szerzett mindig egy csomó csajka ételt, nem tudom hányat, minden esetre, mikor mi Páskándi Gézával mentünk be a magunk
polivitamin adagjáért, akkor mindig a csajka ételt is megkaptuk utána. Ilyen típusú történetek vannak, vagy helyzetek vannak, amikre én szívesen emlékszem, és egészében véve azért azt mondom, hogy én sok mindent veszítettem volna akkor, hogyha én ezt a 7 évet nem élem meg. Engem azzal engedtek el, amikor a szabaduló levelet a parancsnok a kezembe nyomta, azt mondta, hogy jelentkezzel a régi munkahelyeden. Nyilván mindenkinek ezt mondták. De amikor én fölmentem az egyetemre, akkor már az Egyesített Bábes-Bolyai Egyetem volt, és fölmentem, és jelentkeztem a rektornál, Dajkovics volt akkor a rektor, és bemondtam neki ezt, hogy kérem, engem azzal küldtek, hogy jelentkezzem az egyetemen, kérem az állást. Akkor azt mondta, hogy hát, hogy képzeled, hogy ilyen nincs. Akkor utána tudtam meg, hogy a tanügybe senkit se fogadtak vissza. Tehát ez amennyire gondoskodtak arról, hogy az emberek valahol el legyenek helyezkedve, és akiket ők fontosnak tartottak, azokat eleve olyan helyre tették, ahol a megfigyelés is biztosítva volt. Engem nagyon, nagyon nagy szeretettel és odafigyeléssel fogadtak így kolozsvári értelmiségi körökbe. Tehát az első az volt, hogy másnap kaptam egy táviratot a korunktól, hogy kérlek, keres fel szerkesztőségünkben Balogh Edgár. Felmentem hozzá, és attól kezdve mindegyre adtak nekem olyan munkákat, amihez nem kellett név, tehát sokat fordítottam románból, azon kívül ilyen név aláírás nélküli cikkeket kértek, könyvismertetéseket, ilyen kurta kicsi könyvismertetési rovatjuk volt, akkor a Téka 10 sorba kellett, akkor tanultam meg tömören megírni egy könyvnek a tartalmát. Azon kívül a régi kiadói kollégáimtól korrektúrát kaptam, tehát abszolút mértékben odafigyeltek arra, hogy engem valamiféleképpen anyagilag is, már minket, a családot anyagilag is valahogy segítsenek, és amellett volt ez a vízvezeték szerelői minimálbér, kezdő fizetés, egy 600 lejes szakképzetlen munkási kezdő fizetés, de mégis a másik az valahogy egy kicsit a szellemi életben bent tartott, és akkor aztán eltelt egy olyan 1,5 esztendő, és akkor az útunk kért tőlem egy cikket, előzőleg valószínű, hogy megbeszélték a pártnál, hogy ezt lehet. Volt egy Vasili Alexandri évforduló, és Alexandriról kértek tőlem egy cikket. Én azelőtt is érdekelt engem a román irodalom, tehát még az első időszakban, mert volt annak az én akkori ideológiámnak volt egy olyan momentuma, hogy hát meg kell ismertetni a román irodalmat a magyar olvasókkal. Hát mondjuk 19. század második felének a szellemiségéből, a 48-as forradalom leverése utáni szellemiségből ez szintén következett, mert akkor szintén volt egy ilyen kapcsolatkeresés, a Jókai volt a fő mentora ennek, de mások is fordítottak románból, fordítottak szerbből, szlovákból, tehát egy ilyen a 48-as forradalom bukása után valahogy próbálták a kultúrán keresztül közelíteni ezért. Na most ez nekem nagyon tetszett, és azt mondtam, hogy most a második világháború után megint egy olyan korszak van, amikor nekünk ezt a kultúrán keresztül közel kell egymáshoz hozni. Aztán amikor 70-ben jött a Kritérion, akkor az egy egészen más feladatkör volt, egy részről, másrésztről viszont továbbra is ott tartott a pályán. Tudniillik, többek között én kaptam a romániai magyar írók sorozatnak a az egész sorozat szerkesztési feladatát, és akkor kellett ezeket a
köteteket itt, ami innentől le egészen idáig van. Nem mind az én szerkesztésem, mert a sorozat 1960-ban indult meg, Asztalos Istvánnak, akkor nem sokkal azelőtt meghalt Asztalos Istvánnak a műveivel, és akkor utána elkezdődött, még a Kriterion korszak előtti 10 esztendőbe elég sok mindent kiadtak, és utána pedig én kaptam ezt a feladatot, és akkor már arról volt szó, hogy azokat a hézagokat, amik a első 10 esztendőnek a programjába mutatkoztak, és pláne egy olyan helyzetben, amikor volt egy ilyen ideológiai nyitás is, tehát szó lehetett arról, hogy olyanok is bekerüljenek, akikről azelőtt beszélni se lehetett, nemhogy könyvet kiadni, akkor ez ebbe az irányba tágult tovább, és a Kriterion korszakban 20 esztendőn keresztül én szerkesztettem a romániai magyar írók sorozatot, és sok minden jó dolgot lehetett akkor behozni hogy hívják, elég sok harccal némelyiket, hát Bánffy Miklósnak például, ami nekem aztán utána mondjuk a Polisz időszakban a szívem csücske, az egyik, sok minden között, Bánffy Miklósnak a rehabilitálását, tehát az, hogy bekerüljön a romániai magyar írók sorozatba, azt 1975-ben kezdeményeztük, de akkor úgy elvágták, hogy 80-ig szó se lehetett róla. Egyszer csak kaptunk egy felkérést a tankönyv kiadótól, amelyik akkor építette fel évről évre a magyar irodalmi tankönyveket, hogy a 12. osztály számára meg kell írni a romániai magyar irodalom történetét. És akkor abba kiszúrtak Szász Jánost, Marosi Pétert és engem. És akkor abból született ez a kötet, amelyiknek a címlapján Nagy Imrének a rajzába Kós Károly és Gál Gábor néz egymással szembe, és megírtuk ezt én írtam a két háború közötti korszakot, a másik kettőt Marosi Péter és Szász János, a 44 utánit, és ebbe a részbe benne volt Reményik Sándor is. És 83-84-ben rátették a Jerget a Kriterionra, és el akartak áztatni, akkor már elég sok ilyen hogy hívják, ilyen feljelentő típusú referátum jelentés mindenféle volt a Dobokos Géza számláján, amiket én most találkozom velük, mert a Dobokos Géza dossziéját megkaptam, és sok minden, ezt nem írtam még meg, ezt is szeretném megírni, ezt a 83-84-es, hogy hívják ott, úgynevezett Dulea járást, mert Duleának hívták azt a pártközponti embert, aki a vezetője volt ennek a vizsgálatnak. Szóval volt egy ilyen nagy rámenés a kiadóra, hogy most pedig bebizonyítjuk azt, hogy ti nacionalisták vagytok, ilyenek vagytok, olyanok vagytok, meg minden az égvilágon, és érveket szolgáltatunk a pártközpont felé, hogy ezt a társaságot szét kell verni. És akkor az a sok minden között abba is megnyilvánult, hogy egy adott pillanatban személy szerint minden szerkesztővel elkezdtek beszélgettek, behívtak, és ott volt a 3-as bizottság, Szilágyi Dezső volt az előre főszerkesztője, benne a magyar, de a másik kettő az központi pártaktivisták voltak, és sorba hívták be. Amikor én sorra kerültem, akkor az egyik vádpont, amit nekem a fejemre olvasott ez a Dulea, hogy hát, na és mi van azzal a Reményékkel, azt mondja. Hát az egy irredenta költő. Hát mondtam, bocsánatot kérek, mondom, Reményik Sándor benne van a középiskolás tankönyvbe. Azért adtuk ki. Na erre ő nem volt felkészülve, fennakadt benne a szusz, és le volt zárva az egész. Valahol az én egész munkásságomnak az impulzusa mindig kívülről jött. Tehát ha kértek egy cikket, akkor megírtam,
azon kívül voltak nekem saját ötleteim is, tehát azokat is megírtam, de ezek mindig az elsődlegesek voltak, és ez a helyzet, a kiadónál való munka, az, hogy a kezedbe került egy kézirat, amit úgy érzed, hogy ez jó, és volt olyan, hogy én azt mondtam, hogy hát miért szaporítsam én a könyveknek a számát, mikor itt van egy csomó kézirat, amiket meg kell, ez többet ér, mint hogyha én is leteszem a magamét az asztalra. Tehát volt egy ilyen, nem tudom minek nevezzem, idétlenség, vagy akármi, nem. De mondom, nekem az a szerkesztői munka, az ugyanolyan örömet jelentett, mint amikor a saját dolgaimat szedegettem össze, sőt, akkor egy kicsit úgy probléma is volt számomra, hogy most ide mit is, ezt betegyem, ne tegyem be, ezt is szerettem, azt is szerettem, de mégiscsak a kötetnek kellett legyen egy koncepciója, hogy mire épül fel, tehát mondjuk a mások köteteivel való bíbelődés az nekem könnyebben ment, mint amikor magam akartam valamit összeszedni. Úgyhogy én a kiadói 20 esztendőt, illetve az első kiadói 22 évet, mert én 92-ben mentem nyugdíjba, és akkor kezdődött aztán a második a Polisz, mert nyugdíjasként az ember azért 62 éves korában nem áll le. A nagy elképzelés az volt, hogy ez a kiadó aztán úgy megerősödik, hogy amikor a privatizálások, az állami intézmények privatizálására kerül a sor, vagy állami vállalatok privatizálására kerül a sor, akkor majd ez fogja megvásárolni a Kritériont. Most ebből nem lett semmi világos, mert az egész nem arra ment, mint amerre mi akkor 91-ben, 92-ben nagy délibábosan elképzeltük, de minden esetre elindult ez a kiadó. Én voltam az egyetlen maszek, illetve már nyugdíjas, a többiek azok a Kritérionnak voltak az alkalmazottai, és elkezdtük, voltunk vagy 80 benne, alkalmazottak is voltak, tagok is voltak, persze a tagság az nem jelentett semmiféle anyagi hozzájárulást, volt valami minimális tagsági tőke rész, amit jegyeztünk, de nem az volt a lényeg, hanem az volt a lényeg, hogy volt egy jó kis csapat, amelyik elkezdett könyvet kiadni, először közösen a Kritérionnal, tehát az első esztendőben azok közösen jelentek meg a könyveink közös emblémával, aztán utána különváltunk és csináltuk a magunkét, hát ennek most már 992-től lassan mindjárt 30 esztendeje, hát nem 27 mondjuk. Na, de az se semmi.